Sziasztok! A mai videóban észak-lengyel kisvárosokat fogunk nektek megmutatni. Ha érdekel titeket is, akkor gyertek velünk! Jelenleg egy észak-lengyel kisvárosban vagyunk, Fromborkban, aminek a lakosainak száma 2500 fő körülbelül. Közel vagyunk a Balti-tengerhez, egészen pontosan a Vistula lagunájának partjánál. Frombork a középkor óta jelentős helyet foglal a régió történelmében, hiszen itt élt és dolgozott a híres csillagász Nicolaus Copernicus is. A legjelentősebb épület itt a városban, ez a katedrális, amit mindjárt megnézünk, de előbb nézzük meg ezt a kávézót. Milyen jó ez a tér, hogy itt a kávézó, kávéznak az emberek, ezek a tipikus északi téglaépületek jól néznek ki. Nagyon szép. Nézzünk be a kávézóba. Készül a csoportkép. Állj oda közéjük, aztán majd mikor nézik, azon fognak gondolkozni, hogy ki ez a fickó. És hogyha már beszéltünk róla, akkor elmondod nekünk, hogy ki volt ez a Copernicus? Egy lengyel csillagász matematikus és katolikus pap volt, aki leginkább a heliocentrikus világkép megalkotásáról lett ismert, ami szerint nem a Föld áll a világegyetem középpontjában, hanem a nap. Valamint a többi bolygó a nap körül kering. Élete nagy részét itt töltötte és az érseki hivatalban dolgozott. Fromborknak a legjelentősebb épülete ez a katedrális, ami a 14. században kezdett el épülni, és több év alatt érte el ezt a mostani formáját. Gyönyörű, szép vörös téglából építették meg ezt a katedrálist, és azért is annyira híres, mert itt élt és dolgozott Copernicus, a sírja is a katedrálison belül található meg. Ez pedig itt a dóm mellett a planetárium, ahová ugyancsak belépővel lehet bemenni, ugyanúgy, mint ahogy a dómba is. Fel lehet menni egészen a torony tetejére, vannak távcsövek is, megismerkedhettek, hogyha érdekel titeket az égitestekkel, hogy hogyan is, miképpen működött annak idején, Copernicus ideje alatt a felfedezés, és hogy milyen kapcsolatban állt Copernicus Fromborkkal. A planetárium nem csak múzeumként működik, hanem oktatási intézményként is, ezért is jár ide sok iskolás csoport is, osztályok, és itt megismerkedhetnek az égitestekkel a gyerekek. Nézd, itt is gondolnak az állatokra. Tettek ki a kutyáknak vizet. Ez tök jó szerintem. Tudod, mi jutott eszembe? Hogy nagyon közel vagyunk most az orosz határhoz, annyira, hogy ilyen közel még soha nem voltunk. Igen. Most, hogyha oda át akarnánk menni, akkor vízunk kellene. A város amúgy nekem nagyon tetszett, ez egy igazi lengyel kisváros. Mi tudjátok, hogy szeretjük felkutatni az ilyen helyeket is, amik kevésbé ismertek a turisták között, és így mindig egy kicsit jobban megismerhetjük az országokat. És képzeljétek el, hogy mi már évekkel ezelőtt voltunk ezen a környéken, akkor voltunk Varsóba, meg ugyanúgy Gdanskba, csak most úgy gondoltuk, hogy újra eljövünk, és ezúttal megörökítjük, és megmutatjuk nektek is. Igaz? Igen, és nagyon szép emlékeink vannak innen. Igen. Innen még Gdanskból elmentünk Svédországba. Kőrbe kocsival Dánián keresztül a Nagy Alagúton. Szuper volt. Annyira sajnálom, hogy régen nem videóztunk, de hát a jövőben is várnak még ránk hasonló kalandok, illetve újabb helyszínek, amiket meglátogatunk. Ahol esetleg még mi se voltunk, de meg tudjuk nektek is most már mutatni, mert van jó felszerelésünk. És most egészen lejöttünk ide a vízparthoz. Ide lejöttünk erre a kis öblös részre,
ott szembe, amit láttok, az elválasztja ezt a víz réteget, ezt a vizet a Balti tengertől. Egy kis átjáró van, hogyha mi most a nyílt vízre szeretnénk kimenni, abba az irányba, de akkor át kellene mennünk orosz területre, hiszen hogyha oda elnéztek a távolba, az már ott Oroszországhoz tartozik, hiszen van Oroszországnak egy kis része itt, Litvánia és Lengyelország határán. Tankolunk a MOL kútnál, hiszen itt Lengyelországban is van MOL, és 6,39-be kerül 1 liter dízel, az olyan 1,53 € per liter. Nos, a következő város, amit megnézzünk, Elbląg, és már vesszük is a parkolójegyünket, általában eddig nem olyan sokat fizettünk a parkolásért. Nagy általánosságban 70 centbe kerül egy óra parkolás. Először az óvárosát fogjuk megnézni, aminek a nagy része a II. Világháborúban elpusztult, utána pedig újjáépítették. Ez egy nagyon régi város, egészen pontosan 1237-ben alapították, és a Hanza Szövetség tagjaként jelentős szerepet játszott az észak-európai kereskedelemben. Most pedig belecsöppentünk egy vásárba, és én ilyen Weisskraut illatokat érzek. Te? Én is. Teljesen olyan, mintha egy német városban lennénk, pedig nem, de az illatok olyanok. És most egy kicsit körülnézzük. És az a baj, hogy éhes vagyok, és megéheztem ilyen finom kajákra. Azt a mindenit neki. Ezt érezted, Mercike, nézd, ott van a káposzta, a töltött káposzta, és nézzétek meg, itt ilyen helyi specialitást csinálnak, ilyen töltött, nem is tudom minek mondjam, kis táskácskák. Ez a pierogi vagy pirogi egy nemzeti étel, amit most az előbb bemutattunk nektek. Ez egy ilyen kis töltött tészta, káposztával szokták megtölteni, vagy éppen túróval. Ez ugyanúgy a hétköznapokban is részt vesz az alapétkezésbe a lengyeleknél, mint ünnepi alkalmakkor. Én annyira megkóstolnám, csak az a problémánk, hogy nincs nálunk KP, csak kártya, hiszen eddig mindenhol kártyával fizettünk, és egyáltalán nem váltottunk egy zlotyit se át. Amúgy félő, hogy mennyi egyezés van a magyar és a lengyel konyhában, hiszen itt is egy csomó ilyen kis tannál árulnak zsíros kenyeret, csak ők nem feltétlenül csak hagymával eszik, vagy piros paprikával, hanem tesznek rá akár kovászos uborkát, újhagymát, vagy paradicsomot. Megkérdeztük biztos, ami biztos, mert annyira szerettünk volna enni, és előkaptak a pult alól egy bankterminált, úgyhogy most meg fogjuk kóstolni a pirogit. Van káposztás, van gombás krumplis, aztán milyen volt még? Spenótos. Spenótos, és ennyi igazából. És hús is van. Ez túlos. Ízlik? Finom? Na, az tök jó. Nekem erről a fűszerezésről, meg az egész töltelékről a káposztás tészta jutott eszembe, ez egy káposztás pirogi, és nekem ez nagyon ízlik. Már nagyon régen ettem káposztás tésztát is, és most így felidézte az emléketet. Nekem egy valami hiányzik, egyetlen egy dolog, az valami ilyen tradicionális zene ehhez a jó kis vásárhoz. Az amúgy tök jó. És itt a vásáron belül most ideértünk az elblągi katedrálishoz, amit a 13. században alapítottak, és a város és az óváros fölé emelkedik. Ezt is, mint meg annyi környező házat is vörös téglából építették, és mi nem bírunk ezzel betelni. Nekünk nagyon tetszik ez, hogy itt ilyen egységes és
és szép. És hogyha már ételekről beszéltünk, akkor rengeteg párhuzam van a földrajzi elhelyezkedés és a kultúra miatt is a lengyel és a magyar konyha között. Ilyen például a húsos ételek, ugye nekik is van egy hasonló, mint a magyar rántott sertésborda, aztán van nekik is céklalevesük, van nekik is fehérlevesük, kolbásszal, az a magyar korhelyleveshez hasonlítható, illetve vannak a töltött tészták, ugye a pirogi, amit most mi is megkóstoltunk, és ugye őnáluk ezt, amit mi kóstoltunk, van húsos töltelék, spenótos töltelék, túrós töltelék, vagy káposztás. Ugye ez inkább a magyar túrós derejéhez hasonlítható, ott is inkább tölteléknek a mi voltja az, ami különbözik egymástól. Édesség például a mákos beigli, vagy vannak túrós süteményeink is, itt is ennél a standnál van mákos beigli, csak egy picivel másképp néz ki. Aztán nagyon szeretik a paprikát is használni, van lengyel savanyú borka is, vannak pörköltjeik, amik ugyancsak a paprika használata miatt nagyon hasonlítanak a magyarhoz. És van az a mondás is, hogyha már itt tartunk, hogy magyar-lengyel két jó barát. Ez az évszázados közös történelem miatt alakult ki. 1848-49-ben például támogatták a lengyelek a magyar függetlenségi törekvéseinket. Például első Szent László magyar király édesanyja lengyel hercegnő volt. 1956-ban Magyarországon és Lengyelországban is forradalmak zajlottak, és a lengyel emberek úgy fejezték ki szimpátiájukat, és úgy segítettek a magyaroknak, hogy vért adtak, és abból szereztek pénzt a támogatásra. És ez is milyen jó, hogy itt kisétáltunk az óvárosból, és itt van az Elbląg csatorna, ide is le lehet jönni, lehet sétálni a csatorna partján. Ez annyira szép ez a város, nekem egy nagyon kellemes meglepetés. És itt pedig sárkányhajóznak, legalábbis otthon ilyen ütemre szoktak sárkányhajózni, nézzétek meg! Élméppenséggel volt sárkányformája, de tök jó, hogy ilyen lehetőségek is vannak itt a csatornán. Itt pedig már második János Pál pápának a szobrát látjátok. Nagyon sok helyen láttuk már az ő szobrát itt az országban, hiszen ő lengyel származású volt. És nézzétek meg, hogy milyen jó hangulatú kis macskaköves szűk utcák vannak itt is. Nem csak Olaszországban lehet ilyet találni, hanem itt Észak-Lengyelországban is, és ez nagyon tetszik nekünk. És ugye említettük már ezeket a kis utcákat, hogy ezek tetszenek, a vörös téglaépületeket. Nekem nagyon tetszenek ezek a gyönyörű szép homlokzatú, különböző színekben pompázó házak is. És neked, Merci? Nekem is tetszenek, egy kicsit az 1940-es években érzem magam, ezek miatt, az épületek miatt jó itt sétálgatni. Váltakoznak folyamatosan az illatok, most füstölt hústermékeknek az illatát éreztük, aztán sült káposztát, aztán amikor sütik a sajtokat, ezeket a füstölt sajtokat, akkor annak az illata terjeng a levegőben. Különböző édességeknek az illata, annyira jó is sétálni. Kürtös kalács töltve, vagy különböző ízesítéssel az oldalán, mint Prágában, nézzétek meg. Ez is tök jó. Mondjuk mi, ezt már többször elmondtuk, a faszénen sütött kürtös kalácsot szeretjük a legjobban. Ez a kapu pedig a középkorból maradt meg. A legismertebb jelképe a városnak, Market Gate-nek hívják. Azaz a piacnak a kapuja. Nos, ezt a 20 kilométert elég nehezen tettük meg, mert útfelújítások voltak, 5 lámpát kellett végigválni, aztán egy úthenger felvonulást, mentek így egymás mellett, aztán egymással párhuzamosan, tehát minden fajtaféle módon mentek, veszekedést is láttunk, mert a bal oldalon engedték az autókat,
és akkor az úthenger meg szépen ment hátrafele, tolatott, az ember meg csak így figyelt, és akkor hát majdnem rá tolatott a lakóautóra, és akkor pont egy magyar volt, ugye, és akkor hát a magyar virtus nem hagyhatjuk annyiba, hogy egy úthenger kilapítson minket, hát milyen dolog ez? Na mindegy, megérkeztünk Marburgba, megálltunk a Mekihez közel, van egy saját parkolója is a bárnak, de mi itt álltunk meg, mert 5 után nem kell fizetni a parkolásért. Lengyelországban többfelé járva már észrevettük, hogy hasonló házak vannak, mint Magyarországon, ilyen panelházak vagy tömbházak, és ennek az az oka, hogy ugye Lengyelország is a Szovjetunió befolyása alatt volt, így az építészeti stílust is átvették a szovjetektől, és ugye ilyen tömbházakat építettek az embereknek. Na és szerintetek miért jöttünk el ide? Hát azért, mert ez a világ legnagyobb téglavára itt mögöttem. A várat a német lovagrend építette a 13. század végén, és itt volt a rend főhadiszállása 1309-től. Többször átépítették, különösen a 14. és a 15. században, amikor a német lovagrend fokozatosan bővítette és megerősítette. A második világháború alatt a vár súlyosan megsérült, azóta helyreállították, és ma múzeumként működik. A helyreállítás során törekedtek arra, hogy a vár visszanyerje középkori pompáját. És a vár alatt különböző alagutak és folyosók is vannak, amiket szintén meg lehet nézni. Ha azt hittétek, hogy ha itt bejövünk a kapun, hogy nincs tovább a vár, akkor tévedtetek, hiszen nézzétek meg, milyen hosszan elnyúlik arra egészen hátra. Ez annyira hatalmas, hogy nem csodálkozunk azon, hogy az UNESCO világörökség részévé választották. Ide a külső részre ingyenes volt a belépés, viszont hogyha át szeretnél menni ezen a kapun és részt venni vártúrákon, akkor belépőt kell venni. És itt a várnak a háta mögött van kirakodóvásár, a gyerekek vehetnek maguknak ilyen lovagi egyenruhát, és hát egyéb dolgok. Ez passzol ide, a középkori várhoz. És a várnak van egy boros pincéje is. Tényleg? Aha, egy nagy boros pincéje. Most, hogy megnéztük a kisebb, de annál érdekesebb helyeket, visszamegyünk Gdanskba, és ott fogunk körülnézni, esetleg még beülünk valahova enni, de azt majd csak a következő videóban fogjátok. Reméljük, hogy jól éreztétek magatokat, és a következő részben is velünk fogtok majd tartani. Ha tetszett, akkor lájkoljátok a videót, iratkozzatok fel rá, nyomjátok meg a csengőt, hogy az elkövetkezendő videókról is értesítést kapjatok. És mit csináljanak még? És ha kérdésetek van, akkor kommenteljetek nekünk, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok, ciao ciao! Már elköszöntünk tőletek, azon a hídon jöttünk keresztül, mikor megláttuk a várra, hogy rá lehet látni, aztán megálltunk, hogy egy kicsit gyönyörködhessünk, hiszen csodálatosan néz ki a folyóval együtt, és azok az épületek is nagyon szépek. Régi épületek, de új köntösben.